És én csak annyit szeretnék mondani ezzel kapcsolatban, hogy a játékosokat, tehát megint de hozzáteszem. Több hírt kidobjuk. Nem baj. Tehát hozzáteszem, nagyon jóban vagyunk a játékosok java részével, és ez tényleg így van. Tehát úgyhogy még azt is mondanám, hogy baráti kapcsolatot ápolunk. Sőt, még azt is mondom, hogy elfogadják a kritikáinkat, és mi mondom, beszélgetünk el, kint voltunk Telkiben, rögtünk. Tehát én mondtam, Rudolf Geri, meg a Varga Józsi, amikor én nekik is megmondtam, hogy 2-0 kikapunk a svédektől, aztán rögtünk utólag, hogy nyertünk 2-0. De, és mondták, hogy nálam jobb motiváció nincs, mondom, én elmondom bármikor, hogy kikapunk mindenkit, engem ez nem zavar. De milyen cizel álltam, mondtad el itt a műsorban, emlékszem? Tehát az a baj, hogy el kell választani azt, hogy mi mit szeretnénk, meg hogy mi a valóság. És nem szabad a játékosokra is olyan terheket tenni, lásd szurkoló részéről, lásd újságíró, lásd televízió részéről, hogy azt kell sugallni és azt kell mondaniuk, ami nem feltétlenül így van. Tehát tegyünk meg mindent valóban azért, hogy nyerjünk, tegyünk meg mindent azért, de szépen csendbe. Nem kellenek a nem kell, mert nincs mögötte még jelentős tartalom. Az a baj, most ez az én számból nyakulcsánk, ez a média gerjesztés. De pont ezt akarom mondani, hogy akkor, amikor már arról beszélünk, már megint az újságban megírják, hogy mindegyik barátságos meccset megnyerik, csak könyörgöm, persze, hogy így van, csak az éremnek két oldala van. A négy barátságos meccsből, tehát cáfoljatok meg, ha nem így van, nem vagyok benne 100%-ig biztos. Azt hiszem, hogy mind a négyet itthon játszottuk, de lehet, hogy csak hármat, bocsánat. És nálunk jóval, de jóval hátrébb rangsorolt, neve sincs válogatott. Az izlandiak pont kiszedték a szappant a Gejzírből, amikor elindultak Reykjavikból, mert még örültek, hogy hú, de jó, habzik. A szegény litvánok Kaunasban még dobtak kettőt kosárra, aztán eljöttek. Akkor volt még másik, a szegény azerbajdzsáni, aki pont egy kőolajmezőről jöttek. Tehát könyörgöm, tehát azért te kezeljük a helyén. Nem kell ódákat zengeni, és mindenki hülyének... De a te kritikád ezek szerint nem a futballnak, hanem az újságíróknak szól. Azért mondtam, hogy hadd fejezzem be. És az, hogy nyertünk négy válogatott meccset, azt, akik lekötötték ezeket a meccseket is, nyilvánvalóan összeültek, hogy kiket verhetünk meg. Mert olyat nehogy hozzunk, akitől netán kikapunk, mert megint nem jön néző a meccsre. Tehát ez gyönyörűen össze van rakva ezzel, nincsen is baj. Megvertük EB-selejtezőn egymás után a svédeket, meg a moldávokat idegenben. És nyertünk Finnországban, az nem barátságos meccs volt. Tehát a svédeket nem vertük meg idegenben. Itthon mondom, a moldávokat idegenben, igen, a finneket... Hadd mondjam végig. És utána, tehát úgy, hogy megnyertük, az, hogy megnyertük ezt a négy meccset, ez nagyon csodálatos. Ez senki nem méri, senkit nem érdekel. Azt kell nézni, hogy azok közül az országok közül, akik jelen pillanatban ott tartanak valahol a labdarúgások, mint mi, azok közül mindig, tehát a Jugoszlávia nem tud már annyi részre szakadni, hogy ne jusson ki, legalább volt három utódállam, és ne jöjjünk azzal, hogy az akadémia, a pálya, meg a labda. Nagyon hangzatosan beszélsz, csak sajnos a szlovénok meg a szerbek se jutottak ki. Sikerült abból a csoportból ugye az észteknek, pont azért, mert a szlovénok legyőzték. De mi az észtekről se beszéltet. Pont arra beszélt, hogy nem csak a jelenlegi helyzetről van szó. De ott volt, tehát ezeknek mindig ott van a chance, mindig ott van, ott voltak az EB, meg VB, a szerbek is épp hogy lemaradtak, tehát olyan országokról beszélünk, ahol 600 000 laknak, meg 2 millió, tehát ne jöjjünk azzal, hogy az a baj, hogy nincs akadémia, meg nincsen a teniszből tudok példát mondani, hogy a Novák Djokovic és az Ana Ivanovic úgy lett világelső, hogy a szala szétlőtt Belgrádban az Ana Ivanovic az egyik általános iskolának szétlőtt általános iskolának a uszodájában, ami nem volt víz, a csempén falazott. Ne jöjjünk azzal, és világelső lett, tehát ne jöjjünk azzal, hogy mindig mindenki a hibás, nézzük meg a magyar NB1-et, nézzük meg, hogy hogy állunk, hogy miről beszélünk, hát könyörgöm, mondjunk olyan válogatottat a világon, ahol most ne világklasszisról beszéljünk, ahol ülhet a válogatott ott padján olyan játékos, akinek nincs egy csapata. Hát könyörgöm, leültetek, akkor ennyi erővel, fél, nekem sincs csapatom, nagyon szívesen leülök a válogatott padjára. Nem bántva ezzel azt, akiről most beszélünk, mindenki tudja, melyik játékosról van szó. Nem baj, csak ez annyira nonsens, mint hogy az is nonsens, hogy
azt a középpályás játszhatjuk irányítóba, aki a magyar NBA-ben úgy, ahogy osztogat. Nem bántva őt, nem az jó, ő. Jó, Pista, szerintem most belekaptál 74-féle dologba. Várjál, hagyd mondjam még. Úgy, hogy közben van egy tőzsérünk, aki a Bajnokok Ligájában irányítja. A játék a válogatott közelében nem került, úgy, hogy a tőzsért nem is ismerem. Tehát van egy csomó olyan válogatásában, hogy nekem picikét sem. Na de most neked miért kéne egyetértened, te nem vagy futballszakember. Akkor ki mondja el, mert a futballszakemberek közül senki jó, nem mondja sokan el. Azt mondják, most egy kettőtök között vagyok így pont, erre sokan azt szokták mondani, hogy nekem nem kell ehhez értenem, én azt szeretném, most nagyon sok millió ember nevében beszélek, pedig tényleg, ők azt szeretnék, hogy nyerjünk, és azt szeretnék, hogy jól játszunk. Ha nem kell szakmailag megalapozottan dönteni bizonyos esetekben, ha ez nem igényli, de annyira jó lenne egyszer úgy játszani, hogy illetve sokszor, hogy ugye mi nyerünk. Nem kell tudni, hogy mi van a háttérben, csak nyerjünk. Amit elmondta, ez teljesen csak igaz. Csak hihetetlen feledékenyek vagytok, úgy érzem. Szerintem, de most azt elmondtam, ez nem igaz. Ez nem, jó, azt mondtam, hogy nem, ez igaz. Nem létezik ez de, a történet. Ez minden, ez ezek tények. Akkor a feledékenységre, most te hoztad fel a feledékenységet. Van még hírva csak ez. Pont azért valóban feledékeny mindenki. Én számtalan esetre emlékszem, hogy belelkesedett az ország, hogy na most megvan a válogatott. Hányszor? És a 10 évre visszamenőleg, vagy 15 évre visszamenőleg rengetegszer írták le, és lehetett hallani. Erre mondtam a Pistának, hogy akkor ti nem a focistákra haragszotok, hanem Abszolút, de minden alkalom, most is elmondtam. Jó, a kritikátok elsősorban a hangulatteremtésnek, az a hangulatot nem a futballisták meg az edzők gerjesztik, hanem akár tetszik, akár nem a média. Igen, de ezt minden most is elmondtam itt, hogy nem arra a játékosra haragszott, semmi bajom vele, meg nem azzal van a probléma, csak hogy ne csináljunk úgy, mintha... Ki az a Jung? Nem érted? A Jung az neked az újság. Én nagyon szívesen kimondom, csak ki fogjátok vágni. Tehát azért miért mondom, hogy azért, mert úgyis kivágjuk, mert úgyis el kell olvasni. Le kell ülni, el kell olvasni a Hegyi Ivánnak a ma megjelent cikkét, tökéletesen leírja a jelenkori labdarúgás helyzetét. Tökéletesen egyetértek. Jelenkori, bocsánat, magyar labdarúgás helyzet. Tökéletesen állandó szakértője a csatornának. Minden szavával tökéletesen egyetértek. Az a baj, hogy én például olyat is olvastam, ami viszont egészen megdöbbentő. Ez most nem volt válasz, hogy ki a Jung, tehát továbbra sem értem, hogy kire gondolsz. Én azt gondolom, hogy teljesen be vannak hűítve az emberek. Minden alkalommal elmondjuk, hogy majd két évente van valamilyen esemény, amire ki lehet jutni. 30 éve semmire soha nem jutunk ki. Jobb. Előadjuk a nagyot, várjál csak még egy mondat, hogy pedig majdnem másodikok lettünk. 5 ponttal maradtunk. Beszéljük ezt a témát. Szerintem is beszéljük. Én szeretnék beszélni az írógép dobáló versenyről. Azért beszéljük ki, mert én is nagyon-nagyon azon megegyező véleményeket hallok a szakma részéről a válogatott kapcsán, és lehet, hogy ez most talán egy a nézőknek is egy érdekesség, hogy mi egy picit másképp látjuk, lehet, hogy pont nem érdekli őket, de szóval, hogy olyat is olvastam, ami egészen megdöbbentő, hogy Európa rólunk beszél, hogy majd ez a magyar válogatott a 2014-es világbajnokságon mire lesz képes. Senki nem beszél. De még egyszer, ez most az én számból rendkívül hülyé hangzik, mert mégiscsak a saját kollégáimról van szó, akik ugyanazt a munkát végzik máshol. De a ti összes kritikátok leszámítva Tőzsér szereplését, az csak és kizárólag a média által gerjesztett hangulatról akkor, szól. De ezt és nem úgy, igen, csak ezt valami és igen. Valakik irányítják. Ki irányítja? Nagyanyám irányítja. Jó, Igen. Az újságíróknak a kritika, akkor az újságíróknak szól ez a kritika, mondjuk ki. Ki mondta? Hát ez volt a lényeg, szóval amit elmondtatok. Az, hogy valaki ezt leírja, hogy rólunk beszél, rólunk senki. Észtországról beszélnek, Montenegróról. És Szlovéniáról. És az örményekről, akik ugyan elbuktak, de kiki meccset játszottak. Meg hát beszélnek az azeriekről, a litvánokról. Szóval nem mondjuk már ezt. Az az igazság, hogy eltűntünk a világ futballtérképéről, és nem vagyunk jelen pillanatban a világ futballtérképé jelen. Még egyszer mondom, fontos az, hogy ez a közösség együtt legyen, az irány jó. Irán, az is nagyon jó. Ebből azért nehéz lesz pozitív végigcsinálni. Irán is nagyon jó. Most gyere vissza ebből. Nem jövök vissza, az irány jó, csak én azt mondom, és akkor visszatérek oda, vegyük le a játékosok válláról a terhet. Játszunk, és hogyha úgy alakul, akkor meg
akkor legyen tényleg hurrá hangulat. Na, és most akkor csak ne kettő forduló után, hanem mondjuk 8 forduló után, meg 2 forduló után mi mindig kin vagyunk. Mindenhol. De nem vagyunk kinnen. Ha innen kilegyünk, kin vagyunk. De 2 forduló után, hát igen, hogy akkor... Nem mondok semmit, mert menjünk tovább. Menjünk tovább, igen. De nem tudom, hogy most akkor megmutatjuk-e, azt nincs, nem mutatjuk meg, reklám.